Helló mindenkinek, Rezsekt vagyok, és mivel itt vagyunk Bányavölgybe, folytatom ezt az egész mindenséget, és behatolok ebbe a csodálatos kis várba. Hát mennyivel egyszerűbb lenne teleportabba menni. Amit látjátok, elég érdekes is tábor tüzek égnek a vár körül, ami nem teljesen bíztató. Igen, adta meg. Hú, mennyi lovakodó, haha. What are you standing around here for? I come from the castle. They sent me to look for those missing, and to check out the area. Ja, innen is raboltak a banditák. Those missing? Some fled when the dragons attacked. Ja, bocs. Most of them didn't make it. No surprise there. But if there are any survivors left, I'll bring them back. Can you help me get into the castle? Sure. But you have to do me a favor. If you can make it to the castle, talk to the paladin Auric. Tell him that his brother bought it up there at the pass. How can I get into the castle? First of all, you can forget the direct path. But if you walk around the castle, you might have a chance from the back. You should stay away from the paths and use the river. It will be best if you swim downstream for a stretch. It should be easier from there. The orcs have set up a ram behind the castle. You can get in that way. Creep up on the orcs as closely as you can, and then run for it. You might just make it if you're fast enough. No. What do I need to know about this area? If you want to live, go back to wherever you came from. The Greenhides have laid siege to the castle for weeks now, and those dragons are hiding out somewhere too. The entire Valley of Mines is teeming with orcs. No matter where you're headed, this won't be a picnic. Hát igen. Nem hazud nekünk ez a jergáncsákó. Tényleg eléggé brutális helyzetek uralkodnak itt. Ja, egyébként itt lesz egy pár darab kis ragadozó. Wow! Ezt hogy tudtam elvéteni? Itt áll a fámba is. Elvétem. Oh, mindegy. Jé, meg semmit sem mondom. Gothic. Ez a sárkánylapból nem akarok kikezdeni. Jaj, az ott felém jön? Nem felém jött. De most már felém jön. Jó. Azt hittem, hogy messziről észrevett. Már az eléggé egyedi lenne. Találd már el! Na jó van ám. Még így sikerült elvétenem. Halálos. Na. Jó, ennyi életerő elég lesz nekem. A sárkányalból engem kezdékesíteni, úgyhogy lehet, hogy mindjárt kiszedem onnan. Túl sok XP-t ad ahhoz, hogy csak ott egy helyben állhasson nyugodtan. Oh-oh! Na jó. Nem akarom megnézni, hogy meg fogok halni. Valószínűleg ez volt a legutóbbi mentésem. Amúgy az a rossz, hogyha mentünk, úgyhogy fönn van nekünk ez a fény, vagy nem tudom mi, szóval az a varázslat, akkor miután betöltjük a mentést, már nem lesz itt. És ez nagyon nem jó. Mi? Már megint elvétettem? Wow. Na jó. Ez így nem buli. Akkor is valahogy kinyírom. Ahogy igen, eléggé hajlamos az emberünk elvéteni ezt a jégdárdát. Ez.
így kezd csinálni. Nothing to be had there. És semmi nincs ennél. Na, akkor meg kéne darálni még egy pár darab ragadozót. Itt is mentek egyet. Nem azért meg szét fognak szenni, csak jobb minél kevesebb életerőt veszíteni. Na jó, ez nem volt szerencsés ötlet. Ezt nem nagyon érdekli, hogy telibe találom az ütéseimmel. Nem túl nehéz ellenfelek, így már ragadozok, szóval csak így simán le tudom rendezni őket ezzel is. Egyébként az, hogy ez a fegyver nagyot sebez, szóval legalább tovább élek, amíg ez van fönn. Most, hogyha azzal a kis farkasfoggal lettem volna, akkor szerintem nem ilyen hamar nyírom ki. De legalábbis itt így eltáncolgattam volna a fél területet, mire kinyírom. Egyébként nem véletlen csináltam ezeket ki, mert a ragadozókat, mert itt egy hulla, akinek kell az, ami nála van. Volt nála egy régi érme, ugye? És ugyebár 200 arany. Na, meg még egy pár darab egyéb cucc. Na, akkor ideje bejutni a városba. Fú, mana, ugye? Akkor fölvettem minden azt a földi gyopát. Ha jól látom föl. Akkor jó. Nem, hogy igen, ezek a lopakodók. Nem nagy cuccok. Ezt hogy tudtad elvéteni? Nem szeretem pozorolni a manát, ezért nem töltöm vissza egy belementést, mikor elvétem. És egy tűzlabdát elvétek, az még nem probléma. De egy jégdárdát, az mégiscsak 20 mana. Bang! A vízbe. Ugye a lopakodóktól semmi nem tudok elszedni, szóval az fölösleges lenne. Ja, és ugye az első részben említettem, hogy itt van egy ilyen rejtett barlang-szerűség. Ebben most itt szépen beúszok. És itt van egy sárkányrablóvá való átalakulás, ami jól tud jönni. Már hogy az ember cheat nélkül viszi, majd hogy cheat-tel viszik, akkor teljesen értéktelen. Az egész max eladni tudjátok. Na, akkor így szépen áttűzök ismét. Ahogy fölöttünk egy halom ilyen ragadozó van, szóval nem szerencsés ott fönn átmenni. Na, hogy legyetek mindenhol orkok, ahogy Jergán mesélte nekünk. Így nagyon lesik az FPS. Na. Mi a francia? Ilyen. Fölmegy az FPS, leesik. Fölmegy az FPS, leesik. Na jó, most már 60-ra fölment és úgy tűnik stabilan tartja. Akkor jó. Na, itt lesz egy pár darab szörny, ahogy azt megszokhattuk. Na, az egy ilyen lassúak ezek a bögök. Na, akkor így. Ott is egy. Ja. Akkor... még maradhat így ennyi a manám. Olyan hiszem lopakodó már nem sok lesz, talán az ott. Már én azt végén fogom hagyni, mert ott van egy kaland dögevő. Hát, bérlegyek, de azok minden mennyiségbe. Na jó. Még így is elvétem. Azt szerintem inkább 2 tűznyilat használok. Mennyivel jobb már. És elvétem.
Jó, még több mint egy tűznyira elég a manám, szóval addig jó világ is van. Azt hittem elvétem. Nagyon közel járt hozzá. Földi apát. Ismerős helyen volt. Hogyha még emlékeztek, itt volt a Kromaninnak az egyik, vagy a második könyve pontosan. Nosztalgiázás. Ja, na, ismét. Nem véletlenül vettem ennyi potion-t, ugyanis nagyon jól jönnek. Ennyien szólva. Akkor nem pazarolhatnám ilyen mennyiségben manámat, hogyha ez nem lenne. Na, akkor is mentek egyet, mert sikeresen serdülés nélkül átverekedtem magam ennyi időbe. Na, és akkor ide lenne bekóvályognom a várba. Akkor irány a vár. Na. Nagyon, az a vérvigyeng volt idegesít. Azaz. Bang! Te képes, hogy a vízfelszínen repülni. És el se süllyed, azt a... Na mindegy, akkor húzzunk be. Erre a kis sziget részre. Csak már muszáj. Csak elég lesz ennyi mana. Hol van az, amit én keresek? Itt. Átalakulás dögevővé. Jep. Csak ezért jöttem idáig be. Császtok. Valahogy nincs kedvem egyszerre megküzdeni ennyi dögevővel, szóval kihagyom ezt a hatalmas lehetőséget. Já, leszúrtam a farkast. Na, vérlégy. Vatkanok, mit keresek ilyen helyen? Nincs is mit enniük. És telibe! Így az a vérlégy viszont fán keresztül megvolt. Az igen. Nem farkassal még nem foglalkozok, inkább azokkal a vatkanokkal. Úristen, ezek szívós dögök, azt meg kell hagyni. Jobb írják a tüzet. Van egy tűrő képességük. Mindegyiknek 5 darab ilyen tűzlabda, vagy tűzmény kellett. Mi? Na megint elvétettem? Na. Így mi? De az összes életeremet nem nyomom vissza, még biztos, hogy fogok veszíteni, szóval. Ezek érdekes módban haltak meg. Na mindegy. És Mivel-esek. Mindegy. Rossz az, aki rosszra gondol. Na, akkor... Itt van valahol egy gyógygyökér. Ott a gyógygyökér. Ja, igen, tudjuk, hogy itt vagy. Ajha. Ezt is sikerült csodálatosan elvétenem. Itt fönnevileg van egy farkas még. Yep. Erre elvileg már semmi érdekes dolog nincs. Hát ja, nincs. Mennyi manám van? 38. Tehát megiszok egy ilyen 50 manásat. És az 5 mana az nem a világ vége szerintem. Hogy tök lazán neki eshetnék annak a 2 orknak, csak én nem fogok. Majd, hogyha odaértem a várkapuhoz, majd akkor így szétlövögetem őket. Császtok!
Az érdekes a távolabbi előbb vett észre, mint az, amelyik. Áó! Ez fájt! Ha! Ugyebár ezek eléggé nagy lúzerek, mert nem mernek tovább jönni. Most durrogjatok! Egy? Level up? És ismét szintlépés. Na ezt a kis életerőt ezt visszanyomom, mert ez már tényleg durva volt, amit lekapott nekem az az ork. Egy ütéssel. Na, akkor. Nézzük, van-e nálatok valami? 9 arany. Jé. Legalább egy kis arany is volt náluk. Amúgy az ork elit harcosoknál nagy valószínűséggel, hát a legtöbbjüknél van ilyen erőfű, vagy erőfű? Sárkánygyökér. Ugyebár az plusz egy erőt ad. Vagy hogyha egy kis alkimiát tanultok, akkor tudtok belőle erőelixírt csinálni. Ami igencsak jó az ugyanni. You were damn lucky when you came in. I very nearly shot you. Then I guess I should be glad that you have such keen eyesight. Save your breath. Talk to Sengraf if you want something. Semmit nem tudok. Nem. Na, Sengraf. I knew it. I knew that someone would succeed. Have you come over the pass? Our messenger managed to get through then. No, your messenger didn't make it across the pass. I've come by order of Lord Hagen. Accursed orcs. Well, Commander Garand will certainly want to speak to you. You'll find him in the large building guarded by 2 knights. Okay. Where can I find gear here? Tandor hands out the weapons. Angor, the steward, is responsible for everything else. What about magic supplies? We are equipped with spell scrolls. If you want some of them, let me know. Show me your spells. Egyébként ez a csákó, ez a 4. fejezetben meg fog halni, és most így hát mielőtt meghal, elvándorol az orkfa felé valamerre, mert én még nekem, hát én még sosem vettem észre a hulláját sehol, amikor így barangoltam ott össze-vissza. Szóval csak így. Ott sosem sikerült összeszednem azt a cuccot, amit eladtam neki. Na nem mindegy. Mert van egy ilyen bug, hogy ha most eladsz neki egy csomót, szóval azt vissza tudod tőle venni, miután meghal. Ugye bár eléggé logikus, elszedett a hullájától. Jó, lovakkal, közepes ork. Vízköre, negyedes bot. Hát szerintem én ezt nagyon nem fogom használni. Viszont nemes kardot azt igen. Farkas fog, talán még jól jön. Szimpa kard. Manita Weaver-ből egyet mindenképpen hagyjatok ugye bizonyítéknak. Csárkány, azt meghagyom. Sétapálca, nem fontos. Piszkavas, jó. Tőr, összetetti, ja igen, amikor az előtti, tehát 18. részben, amikor össze-vissza vagdostam, mert ugye nem akartál, és szerintem nem akartátok nézni, hogy én darálok. Na, ott az egyik ilyen felső barlangba bementem, ahol 3 varán, most ugye nem pontosan a barlangban voltak azok a varánok, de mindegy, az egy ilyen kis tisztáson 3 varán így össze-vissza csatangolt. Na mindegy, azokat kinyírtam, és mellettük volt egy barlang, abba bementem, ott volt egy láda, aminek nem teszem be a kombinációja. Na mindegy, abba a ládába volt ez az összetett íj. Hát én most eladom, mert íjazni én soha nem fogok. Szimpla íj, nem kell. Hát azért meghagyom itt a tüskéket is. Igen, az ilyen régi ruhákat szerintem én már eladom, mert nem leszem használni. A polgári öltözéket azt mindenképpen hagyjátok meg. Csak mert kell. Majd az egyik küldetéshez, hogyha kieget visztek. Viszont ha nem, akkor fölösleges nálatok lennie. Gyógyító gyűrűje. Viszkének kísértője. Mi az a lelki erőgyűrűje, mágiálni védelem. Ja igen, ezt adta nekünk Szárdász, akkor össze is adom. Akkor... Ja igen, ezt a nagy tűzablát kétlem, sokszor fogom használni, bár ezt várjunk csak, lehet, hogy rúnát fogok csinálni azzal kapcsolatban. Akkor jó fog majd jönni. Vackambőr, fekete wow.
Még mindig kicsit meglep, hogy olyan van nálam. Árnyékfutó prém, 18 farkas prém. Mik vannak még itt? Az aranycucokat ugye eladhatjuk, mert senkinek nem kell. Ja, bromornak kell a tája, szóval azt meghagyom. Az a karcos ezüstán nem tudom, hogy kell-e annak a halvor nevű csákónak. Majd csak a halvornak ugyebár serlegek kellenek, meg ilyen tányérszerűségek, vagy mik. De mindig azért ezeket is meghagyom. Ja, igen. Who can teach me something here? Talk to Milton. Igen, itt van Milton. Olyan buta feje van ennek a szengrátnak, hogy őszinte legyek. Nézzétek, hogy be van esve a pofája. Na, ez már pofa. Még az óra is el van görbülve. Biztos az egyik oda vágott neki egyet, ami nem volt kicsítés. Mielőtt még Miltonnel beszélek, összeszedek egy pár dolgot itt fönn. Ez a rúnakő, igen, ez ide teleportál minket. Ugyebár ez volt még annak a tűzmágusokhoz való teleport. Igazából ennyi fontos dolog volt itt durván. Ja igen, Korisztó ezt a könyvet írta. Késülött a régi menny összeomlásával az észvágok hangulata is összeomlott. Ez olyan, mint egy lőporos hordó, mely közel áll a robbanáshoz. Korisztó. Azt hiszi, hogy ez az új fickó a vétkes a bánya összeomlásában. Ez a férfi valóban különleges, de jobb, ha többet nem tolja ide a képét. Korisztó. Gomez még indulatosabb, mint valaha, és azt hiszem tudom, miben sántikál. Mindenképpen be kell számolnunk a bizonyosságnak, mielőtt még túl késő. Korisztó. Esetleg sikerül megakadályoznunk a katasztrófát, rossz vele gondolni, hogy mi történne, ha a szabad tárnál vesző, és itt megölték. Hát igen. Ez van. Ez volt Korisztó története. Jó. Jó. Ja. 29 arany, hát nem egészen sok, de semminél több. Akkor még mit vannak itt? Itt elvileg nincs laborüveg? Hát nincs. Mondom, alkimista aztán semmit nem tudok csinálni, mert ugye nincs képzettségem alkimia téren. Milton... még felveszem a tűzmágus köpenyemet, de hogy te is elkezdj engem szidni, hogy nem a rendes ruha van rajtam. Na, Milton. Look who has returned. Our hero from the barrier. Milton? Good to see you, Milton. You here again? Again. After the barrier collapsed, I entered the monastery of the Magicians of Fire. But once it was clear that the paladins wanted to come here, my experience and knowledge of the place proved to be quite useful. So they decided then and there to entrust me with a holy mission of providing magical support to this expedition. Do you remember Gorn, Diego, and Lester? Hogyne. Of course I remember the boys. Well, Gorn and Diego didn't get far. They were picked up by the paladins here in the valley. Lester is vanished, though. I have no idea where he's hanging around. I've met Lester. He's with Zardos now. One bit of good news, at least. Well, I have nothing pleasant to report. Azért azt nem tudom, hogy jó híre. Lehet, hogy Zardos kísérletezik nagyban, ha szerencsétlen Lesteren. Ki tudja. So what is there to report? The paladins came here with the intention of getting the magic ore. But with the dragon attacks and the orcs, I can't imagine the paladins will march out of here with the ore. Hát én simán besétáltam ide, szóval. I feel the presence of something dark, something evil growing here. Something that emanates from this valley. We paid a high price for the annihilation of the sleeper. The destruction of the barrier has ruined this place as well. We can all count ourselves lucky if we survive this. How much ore have you stored away so far? How much ore? Not one chest. We haven't had contact with the scrapers for some time. It wouldn't amaze me if they were all long dead. We are being attacked by dragons and besieged by orcs. This expedition is a complete disaster. Hát végül is igaza van. Where are Gorn and Diego now? Well, Gorn is sitting here in the dungeon because he resisted arrest. They assigned Diego to a troop of scrapers. Ask the paladin Parsival. He assembled the groups. Az jó. What is your task here? Originally, I was supposed to assay the magic ore, but we haven't seen much of that so far. Now I'm concentrating on the study of alchemy.
Ez jó dolog. Can you teach me something? I can instruct you in some magic from the second circle of magic, or I can help you to increase your magic power. If you feel ready to increase your power, then I can instruct you. Csé. Hát gondolom ugyanúgy még 10 mana kell a I want to neveléséhez. increase my Hát igen, 10 TP kell. Hát ez van. I want Tűzlabda, jégnyílt, szélökör. Ezt mindent tudod, miután bakker? Szélökör, azt nem csodálom, hogy ismeri. És tűzlabda, nem. First Edition, azt megmondom. Let's go and free gold. Well, but if we're lucky, Yes, keep me in the picture. Oké. Akkor ide tovább kocogni. Ez egyébként ez a varázsbot, vagy nem tudom minek nevezzem. Szerintem annyira epik ez a csillogás rajta. Látszik, hogy szent. Na mindegy. Senki nincs. Sehol lovag. Akkor még nincs itt. Akkor hol lehet? Lovagok, dobár, párlát. Hey, you! Hey, how are you? How do you think I'm doing? I spend a whole day at the grindstone sharpening blades, and yesterday Engor shortened our rations again. If it goes on like this, we're all gonna starve, or we'll all be killed by orcs. Not a pleasant prospect. Nyugi, 3 hónapig bírja az ember kaja nélkül, csak nem hal szépen. Who is Engor? Engor manages the provisions and shares out the rations, and they get smaller every week. Sure, you can bargain with him, but only for cold, hard cash. And you can't afford that? The most I can get for the lousy pay we collect is a couple of turnips. Az is több a semminél, bakker. Where can I find this Engor? In the Knight's house. Jó. What's up? That damned Engor should hand out more ration. Jó. Akkor... Egyébként van egy kicsit vicces jelenet itt is. Szerintem legalábbis. Ugye dobárral beszélünk szépen. Így What do you want? pár lafot így leosztja. Could you make a weapon for me? I don't have time for that. Tandor hands out the weapons, I just make them. And Parlov sharpens them. How's work? I forge the weapons for the castle knights. Since we've been here, I've been fully occupied making new weapons. And we'll need them too. We'll show these damned orcs how sharp our blades are. Hey, Parlov, make those blades nice and Szerencsétlen sharp. Parlov. Orcs are damn tough creatures. Még aludni se hagyja szerencsétlen Parlafot, hogy lehet ilyen közszívű ez a dobár. Na mindegy. Akkor... Arra fölösleg is lenne elmennem, de azért itt megéri itt elcsorogatni. Seprű... Ja, úgy megéri itt is az összes ládát kinyitogatni és felszedni mindent, amit csak tudunk. Hát ugye bár... Minél több ládát nyitunk ki, annál több cuccal gazdagodunk. Az a jó, hogy minden tele van ágyakkal, de egy ember nem alszik itt. Kicsit érdekes. Mennyi idő van? 7:39. Oh, bőven van időm. Saját kvácsású kard, hoppá! Ez eléggé jól jön. Most így. Ugye bár mennyi erőm van? 31. Normális kard, yeah! Az egy dolog, hogy kisebbet sebez, mint a farkasfog, azonban nagyobb az esélye a kritikus sebzésnek, ugyanis jókora egy fegyver. Majd Jack and Darbyból veszem hasznát ennek is, a sáskák ellen. Most nem a Gears of War-os sáskákat értem, hanem ezeket az óriásokat. Ugye, hogyha valaki játszott a Gears of War, akkor tudja, hogy mire célzok. nem egyszerűek azok sem. Na, ajtókulcs. Oh, kenyér. És még 25 arany is. Királyság. Na, Parlov. Vagy Engor, bocs. Hey. Keverem a neveket. So you're the guy who made it across the pass. Yes. Great. I'm Engor. I manage this expedition. Just don't get the idea that I give anything away for free. But if there's gold in your pockets, I'm always willing to cut a little deal.
You're the one who deals out the rations, or so I've heard. That's right. Why? Should I feed you now too? If there's anything you want, you'll pay for it. Just like everyone else. Maybe I can help you with your work. Sure, why not? I could use some help. So, what needs to be done? Our food supplies are low. Above all, we're almost out of meat. So if you could get us some meat, raw or cooked, ham or sausages, that would be much appreciated. How about it? Will you help us? Természetesen. Don't worry, I'll get you some meat. About 24 chunks of meat would help me feed Oh, quite a 24. few hungry mouths. Igen. Come back when you have the meat. I need to get back to my work now. Mennyi húsom van? Ez hol is írja? Bakker, nem veszem észre. Itt 164. Ha? Semmi. Here, I bought you something. Great. You brought enough meat. That'll do for a while. But don't get the idea that I'll give you any... Na, nézzük, mi Show me van. your... Nehéz számszerű. Ez eléggé brutális egy fegyver. Vadász számszerű. Ugyebár ilyen volt nekem, a könnyű számszerű. Mi van nálad? Legyőzhetetlenség gyűrűje. Hát, annyira nem lesz legyőzhetetlen az ember, ha ezt fölveszi szerintem. Nagy tűzvihar. Az már brutális egy varázslat. Démon megidézése. Hát, 6 tolvajkulcs az majd jól jön. Ó, igen, meg ezek a potionok is. Legalábbis szerintem. Most az összeset így megveszem. Amit legyen, durán maradt 603 aranyam. Szóval... Hát igazából... Oh! Wow! Meg jó, hogy nem mélyebb ez az egész. Sikerült volna meghalnom. Na, akkor... igazából jó sok aranyat be tudunk zsákmányolni. Szóval itt jó dolog van. Who are you? The question where I come from is much more important. I came across the pass, so are you going to stop me now? Well, I couldn't know that. Of course you're allowed in. Hát, hogy ne tudhattad volna, bakker? Most először látsz ilyen mágust életedben, mint én, szóval most ilyet nem írten itt van, de ő nem olyan jó, mint én. Haha. Jégmágiát és tűzmágiát is használok. Pár szíván, vagy bocs, Orik, először. What's your... I'm a strategic officer of the king, and I currently answer to the Honorable Commander Garand. We are the last of the paladins here in the castle. All the others have left or fallen. It is now our responsibility to bring a good end to this expedition, and that we shall do. By Enos, that we shall do. I have a message for you. What is it? Your brother is dead. He got as far as... Ugye ő volt az, akinek épp a hulláját egy sárkányrából marcangolta szét. But he died as his servant. This news is like an arrow which pierces my... Jó, nem vagyok kíváncsi a rinyálásodra. Which group of scrapers did Diego go with? This convict, Diego? He's with Paladin Silvestro's group. Jó. How's... The camp is surrounded but... Jó, azt ő se tudja, hogy mennyi van összesen, szóval fölösleges lenne. Oh, szép így a kör közepére. Akkor nem tudok beállni a rendesen a kör közepére. Na, ennyit tudok maximum. Where do you come from? You aren't one of the scrapers, and you aren't one of my people. Well? I've come across the pass. Over the pass? You actually got through? But, why have you taken this path upon yourself, magician? I come from Lord Hagen. He wants me to bring him proof of the presence of the dragons. And you just come here to get it and disappear again? Well, that's what I had in mind. So he wants proof. He can have it. But I can't send you back to Lord Hagen without giving him information about the ore. Listen, Lord Hagen absolutely must learn what the situation is here, and how much ore we've mined up to now. All right. What do you want me to do for you? I've got 3 units of scrapers out there, but they haven't sent me a single nugget. Visit the mining sites and report back to me how much ore they have stored. Then I'll write you a letter that you are going to take back to Lord Hagen. Oh, well, I guess I have no choice.
But why me, of all people? Because you know a way to get through the lines of orcs. My boys would be hopelessly lost out there. You, I'm a on the other Bina. hand, have managed to get through once already. That makes you the best man for this job. Ja, I felszerelés. need some equipment. Talk to the magician Milton here in the castle. He knows about the things you'll need. Where can I find the mining sites? Here, take this map. It shows the 2 areas where the mining sites are located. If you have any more questions, ask Parsival. He can tell you all you need to know about the scrapers. I want you to let Gorn go. I can't let him go. He has committed many crimes and they must be atoned for. Can I pay his penalty? That might be a possibility, but certainly not a cheap one. I want 1,000 gold pieces for Gorn. Wow. That's a lot of gold. Gorn also has much to answer for. Bring me the gold, and I'll set Gorn free. Igen, és most durván van 600 aranyam, szóval most így egyelőre szerintem végighagyom Gornt. Most, hogy hát Miltentől kérek kölcsön 250 aranyat, meg Gorntól is kérek kölcsön már, ha összejön. De van egy olyan küldetés is, hogy Gorntól egy üzenettel kérünk kölcsön aranyat. És így 250 aranyat kérünk tőle kölcsön pontosan, ami egy erszényben van. Én tudom, hol van az erszény, de hát így annyira nem lenne buli a dolog. Hey, you! Goron wants 1,000 gold. A nice sum. I can chip in 200 and... I need more gold to buy Gorn's freedom. Getting more gold. Diego knows a lot about that, but he isn't here. Maybe Gorn has some gold hidden somewhere himself. I'll write him a note. Here. Ezt gyorsan megírtad, azt meg kell hagyni. Can you get... Where am I supposed to get that? The only thing I can give you is a valuable rune. Oké, nem utasítom el. Csak jól jön. Mennyi láda volt itt? Ja, az nem láda. Akkor mindegy. Szén. Ott van egy másik láda. 25 arany. Vagy 26, bocs. Akkor bizony ezt oda kell adnunk a börtönőrnek, ezt a kis üzenetet. Még ez a kis mini küldetés eléggé jó dolog, szóval szerintem ez... Ja, így csak elnyújtjuk ezt a küldetést. Hát én szeretem minél hosszabbra csinálni az összes küldetést, szóval én benne vagyok ebbe is. Mindegy. Gerald. What are you guarding? The prisoners. And who's that? A few convicts and the mercenary Gorn. A tough guy, strong as an ox. It took 4 men to bring him into custody. Tényleg jó erőben van. I have a note here for one of the prisoners. Can you pass it on? In principle, I don't see why not. Who's this message for, then? For Gorn. A very important prisoner. I don't think Garand would agree to that. But if it's important to you, we can certainly come to an agreement. What do you want? Our food rations are being reduced steadily. I want something decent to eat for a change. Get me a tasty sausage and a fresh loaf of bread, and some sweet honey, and a bottle of wine to go with it. Yeah, that should do. You should be able to manage that. So come back when you have the stuff. I've got something for you. Good. Give me the grub. Az igen, szépen németül. Yes, here. Jó van. Remember, it's for Gorn. Come back tomorrow. He'll have received the message Gyere! by then. Jó van, lemaradt egy G betű. Na jó. Ja, mindegy, akkor alszok egyet. Inosz szobrot nem láttam, szóval nem tudok imádkozni most Inoszhoz. Amúgy durván Bányavegyben egy helyen van Inosz szobor. Hát, ez van. Ja, most eddig elindulja. Nem indulok el addig. Tényleg, Tendorra, vagy Kerolottal nem beszéltem. Train people? Yeah, once those orcs are even worse, the dragons attack again. Every single hand will be needed. Can you train me too? Sure. I'll train any good man, but besides your talent, you need a good weapon if you want to survive here. Ask the knight Tandor. He'll take care of you. Jó. Ja, távolsági What fegyver. about long range? What about it?
Can you teach me that too? No, but you can ask Udar. He's a good... No. He's the best crossbowman I know. Egyébként is ilyen kétkezes kardra, én nem fogom pazarolni az időmet, mert szerintem tök felesleges. Hogyha itt egykezes karddal fogok mindig is küzdeni. Hey! I heard that you are the best crossbowman far and wide. If they say so, it must be true. What do you want? I am the greatest. You're all right. Well, if you want to learn, then I'll help you. Na mindegy. Hogyha ezt megkérdezik tőle, vagy hát mondjuk neki, hogy mi vagyunk a legjobbak, akkor onnantól kezdve tanít minket. Egyébként majd egy kis mini küldetést kapunk az egyik csákot az egyik táborba, hogy Udárnak hozzunk el egy gyűrűt. Most meg nem mondom, mi a neve. Well done. We have already lost a lot of men out there. I know myself what it's like out there. I accompanied a reconnaissance unit for a while. Do you have a weapon? If you need a good weapon, I'm your man. What became of the unit? We scouted the area and wanted to advance to the coast. We set up our camp in a cave. It was late at night when the orcs came. They charged us up the slope with torches and drums and discovered us. We tried to flee, but I was the only one who got through. Soon after that, the orcs erected their big palisade, and we pulled back into the castle. Ja igen, majd lehet, hogy megmutatom egy idővel azt a barlangot, amiben voltak. Ugyanis ott lesz egy eléggé bugos dolog. Show me your wares. Mert ugyanis lesz az egyik csákó, azon ebben egy bilgot. Na, őt... majd el kell kísérnünk a hágóig, bár én majd egy kis bugot kihasználok, hogy ne kelljen kísérgetnem. Igazából az a csákó szépen leülött a hágónál, így egy helybe. Az a lényeg, hogy annak a csákónak a hulláját abba a barlangban meg lehet találni. Ez kicsit bugos a dolog, de végül is nem baj. Jó, a sárkánypenge egyébként hát közel a legjobb fegyver a játékba, főleg itt kiegbe. Hogyha kieg nélkül viszitek, akkor 80-as sebezés, 80-as erő kell neki. Egyébként, hogyha kieg nélkül viszitek a játékot, lazán mielőtt még elértek bányavölgybe, ezt tudjátok használni, hogyha kicsit öldököltök így az erdőkbe, mint ahogy én csináltam most. Csatabárd, orkmészálló, igen, ez is eléggé jó fegyver. Ez 75-öt sebez a kieg nélkülibe. Nehéz harci kalapács, ez már nem tudom mennyi sebez, azt hiszem 60-at. Nemes fattyúkat, hosszúkat, buzogány, ja, minden jó. Nehéz számszerű ennél is van. Ércbőr amulett. Húha! De elég jól néz ki, csak én sosem fogom használni, az a baj. Hát közel olyan jó egyébként, mint Inos szeme. Kieg nélkülibe annyit tudok, hogy Inos szeme durván véd 15-öt minden ellen. Hát most mit csinálják? Most aludjak egy egész napot, mire Gornak átadja az üzenetet. Hát az lesz. Mennyi manám van? Nincs fullom, de akkor alszok. Nincs veszíteni valóm úgyse. Most ez az egy nap, és 13. napban vagyok, szóval. Kétlem, hogy valaki is zokon menni az, hogy alszok egy napot. Így is már marha rég aludtam. Hát bocsi parlap, de a célágyadót a legszimpatikusabb. Vagy inkább az volt a legközelebb, így fogalmazok. Akkor, ja, Gerald. Did Gorn receive the message? Yeah, I'm supposed to... And? It's at the south gate. Did he say anything? No idea what that's... Perhaps. Yes, that may be better. Na, akkor... Egyel több küldetés, ugyebár. Azt nem tudom, hogy mennyi XP-t kapunk érte. Hogy egyáltalán kapunk, vagy csak ez csak ilyen időtöltés-szerűség. De legalább azt is megmutatom nektek, hogy ilyen is van, képzeljétek. Na, miután esetleg tudok majd beszélni erről a déli kapus dologról. Természetesen nem itt van. Pedig általában itt szokott tölteni az idejét. Hát most valamiért nem itt van. I got an answer from Gorn. He says the gold is at the south gate. Former south gate, you mean to say? The dragon has reduced it to rubble. And how do I get there?
That is near the Orcs Ram. The south gate was to the right of that. It won't be easy, so keep your head down and hurry. Yep, akkor... Ideje kocognom ismét. Inkább fölveszem ezt így a biztonság kedvéért. Hát esetleg nekem jön egy ork. Bár erősen kétlem, mert azt a kettőt kinyíltam, amelyiknek esélye lenne oda jönni. Paf. Na, nem áll. Egyébként hajlamos ide az emberünk beszorulni ebbe a kis farönkbe. És itt is vagyok a déli kapunál. És itt az a csodálatos kis börtösök, ami Gordnak az erszénye. Egyébként, hogy észre is vennének engem az orkok, akkor is abba hagynák az ütözést, mert ugye itt vagyok a faltörőkosnál. És akkor visszavonulnak általában, mert még nem kaptak üzenetet arra, hogy támadhatnak-e. Akkor ki is csomagolom ezt a kis bőre szint, meg azzal egyetemben a többit is. Gornbőre szín. Ja, 250 arany. Yep. Ebben mi van? Almadohány. Ebben meg 100 arany. Yeah. Akkor hát több ilyen erszényem nincs is. Akkor hát jó, ennyi volt. Az a nemes kard, az eléggé jól néz ki szerintem. Szóval azt megtartom, bármibe is kerül. Hát igazából lassan már útra kéne kelnem. Wow, csak előtte ugye bár még gond ki kéne engednem. Bár viszont Diego-tól is elvileg tudok szerválni 300 aranyat, vagy mennyit. Akkor még nem szabadítom ki Gond. Miért több arany, annál jobb. Na, akkor útra kéne kelnünk. Bár szerintem azt már következő részre hagyom, hogy felderítsük a tárnákat. Ez a rész most a várra való ismerkedésről szólt. Hogy mi lett belőle. Most a régi tábor után kicsit brutálisan az egész bányavölgyet így. Hát, értünk, mint a ősz lenne. Egy rohadt fűszál nincs. A fák is így már... Hát szerintem... Kár, hogy ilyen rossz a grafika, mert szerintem már hullatnák lefelé a levelőket. Szóval... eléggé brutálisan rossz a helyzet. Hát ezek a vargok is kemény egy diók, azt meg kell hagyni. Oh yeah! Na, mint látjátok, még így is nehéz ellenfelek, pedig ez a varázslat, ez eléggé erős. Szorulj be ismét oda, létszi. Még talán nem is tudlak találni. Jep, akkor most szedjük össze a bundájukat. Na, így. Hát igazából ez a két vargennek jól jön a bundája, mert ugye boss per mester, jól, és így hát szereti azt, hogyha minél értékesebb bundát viszünk neki. Na, akkor igazából akkor a következő részben elkezdjük felderíteni a bányákat. Én szerintem az 3 részre fogom tagolni, ugyanis nem lesz rövid az út egyikhez sem. Ha esetleg kérésetek lenne, vagy egyéb tippetek, hogy játszom a játékot, akkor írjatok ide alulra egy kommentet, vagy YouTube-ra egy levelet, vagy pedig az e-mail címemre egy levelet, amit a leírásban találhattok. Sziasztok!